Köszöntöm Önöket Kacsala István polgármester úr újévi fogadásán. Január 3-án megtelt a Városháza nagyterme Zircváros polgármesterének hagyományos újévi fogadásán. Az eseményre való meghívást szép számban elfogadó vendégeket Kacsala István Zircváros vezetője köszöntötte, aki a tavalyi esztendő értékelésre helyett beszédében inkább az előttünk álló évre és a közösségi összefogás fontosságára helyezte a fókuszt. Hangsúlyozta, soha nem a versengés, hanem az együttműködés viszi előre a közösségeket. Itt állunk az új lehetőségek, a jövőbeni célkitűzések kapujában, egy évnyi tapasztalattal okosabban, egy évnyi tudással gazdagabban, egy év történéseivel bölcsebben, mint tavaly ilyenkor. Az ember alapvetően társas lény, ezért természetes igénye a közösségi lét, a közösségben való létezés. A jó közösség fennmaradása szempontjából egyik alapvető szükséglet az együttműködési készség megléte. Ehhez nélkülözhetetlen az őszinte kommunikáció, a feladatok és problémák megbeszélése. Az építő jellegű kritikáknak természetesen helye van minden közösségben, sőt, szükségszerű is. De változást csak úgy tudunk elérni, ha segítő és nyílt kommunikációval tevékenyen hozzájárulunk a megújuláshoz. Mert minden közösség olyan, amilyenné a tagjai teszik. Mint polgármester, mint zirci lakos, ezúton szeretnék köszönetet mondani a cselekvő polgároknak és szakembereknek, akik részt vettek a város eddigi fejlesztésében, időt és energiát fordítottak arra, hogy a következő nemzedékek itt Zircen és a Bakony térségében boldogabb jövő elé nézzenek. Bízom benne, hogy mindannyian találunk majd boldogságot, sikert és szeretetet az elkövetkező hónapokban. Legyenek kiteljesedő álmaink és sikerekben gazdag napjaink. Kívánom, hogy a következő hónapok is az együttműködés és az együttgondolkodás jegyében teljenek. Az ünnepi hangulatot Újvári László Lehel zenés műsora fokozta. Az újévi fogadás dr. Kovács Zoltán térségünk országgyűlési képviselőjének pohárköszöntőjével zárult, akinek támogató munkája hozzájárul városunk fejlődéséhez, sikerességéhez. Hangsúlyozta a béke, a hit, a szeretet és a közösség erejének fontosságát, majd köszönetét fejezte ki a település polgárainak, hogy a város látható fejlődésen ment és megy keresztül. És azt gondolom, hogy egy új esztendőben ezek azok a legfontosabb eljövendő erények vagy gondolatok, amelyek mindannyiunkat kell, hogy vezessenek a 2025-ös esztendőben. Az eseményt követően a 2024-ben megválasztott városvezető elmondta, az elmúlt hónapok munkáját pozitívan értékeli, éppen ezért a 2025-ös évben számos lehetőséget szeretnének kihasználni, amely élhetőbbé teszi a települést. Jelenleg vannak futópályázataink, amiket szeretnénk a legmagasabb műszaki tartalommal, költségeken belül megvalósítani. Én bízom benne, hogy ezek közül például a játszótér egy olyan projektelem lesz, amely a közösség javát fogja szolgálni, illetve nagyon szeretném azt, hogy az úthálózat az Zircnek az egy picit fejlődjön, a még burkolatlan szakaszok burkolatot kapjanak, illetve a rosszabb útszakaszokat fel tudjuk újítani. Ezekhez pályázati forrásokat keresünk. Én nagyon bízom benne, hogy kapunk is, és ezáltal a közlekedés Zircen gördülékenyebb lesz. A térség országgyűlési képviselője elmondta, az elmúlt hónapok során megtalálták a közös hangot Kacsala Istvánnal, jó az együttműködés, azonban az új évvel kapcsolatban a várható kihívásokról is szót ejtett. Zircen mindig olyan testület volt, amelyik szinte majdnem minden kérdésben egyhangulag döntött a város érdekét figyelembe véve. Én remélem, hogy ez az elkövetkezendő időszakban is így fog történni. A 2025-ös év az sok tekintetben egy átpolitizált esztendő lesz, hiszen egy évvel vagyunk a választások előtt. Ebből adódóan nehezebb lesz az élet, hiszen nagyon sok minden a politikáról és nem a hétköznapi fontos dolgokról szól, mint a béke, a hit, a remény, a szeretet egymás iránt, vagy a közösség erejéről, ahogy az ünnepi beszédben is elhangzott. Én azt gondolom, hogy a polgármester úrnak, illetve a képviselőtestületnek meg kell, hogy legyenek azok a tervei,
akár 2025-re vagy a következő évekre is úgymond meg kell alapozni 25-ben, hogy lehessen tovább folytatni azt a fejlesztést, amit Zircen az elmúlt időszakban megtapasztaltunk. Jó néhány milliárd forint került ide Zircre, jó néhány közösségi rendezvényt sikerült összehozni, dicséret az előző testületnek és a polgármesternek, és az újnak is ez lesz majd a feladata, és remélem, hogy abszolválni fogják a képviselőkkel együtt. A fogadás jó hangulatú beszélgetéssel és pezsgőzéssel zárult.